Sziasztok! A mai napon ezt a szép kis AMG Mercedes-t fogom javítani. Itt a bal hátsó ajtaján van egy szép rányítás. Előjáróba leszettem a vízlehúzó gumit, hogy mutassam, ha sikerül bekamerázzak oda, pont a merevítő alatt van sikeresen a horpadás. Ezt fogom most javítani. Mutatom. Na, szóval az így néz ki a javítófény mellett. Na és akkor mutatom a végeredményt. Egy tökéletes munkát sikerült ismét elvégezni. Annak ellenére, hogy volt egy nehezítő feladat ebbe az egészbe, amit az első képsorokban mutattam, a merevítő. De ennek ellenére tényleg teljes mértékben sikerült eltüntetni a horpadást. Hogyha hasonló problémád van, keresd bizalommal, szívesen segítek benne. Köszönöm, hogy végignéztétek a videót. Sziasztok!